Sziasztok! Én Hunna Tom vagyok, és a World of Tanks-et fogom videóra venni. Én is nem érkeztem el, van egy másik nevem is, most direkt újra kezdtem az egészet a videózás kedvéért. Hát amit látjátok, igencsak kezdő tankjai vannak, úgyhogy el is kezdem. Menjünk most a térdsági hangnak. Hát, hogy ez kicsit lassú lesz a gépem, nem lesz baj. És alap dolgokat is elmondok majd. Egy pár dolgot már én is tudok. Ezt a pályát nagyon szeretem. Itt jó sok bubóhely van. Hát, pont ülő tankot választottam szerintem. P1-esek azok jók azért. Itt vagyunk, és akkor indulás. Az első jó az lenne, hogy ha játszani fogtok ezzel a játékkal, és hogyha sok pénzetek lesz, ajánlom, hogy vegyétek meg az AC-t, mert az sokat segít. Nem tudom kilőni. Na, mindjárt. Ki is lőttek. Majdnem meg volt, ugye? Kár. Hát akkor vissza a világba. Meghívtak egy taxákra. Jó, minket ez most nem érdekel. Akkor most melyik kell? Menjünk. Jóség. Ki megnézi ezt a videót, légy szíves, nézze meg a többit is, és ugye alkalmattán tudna szólni a barátainak, akkor hát mondjátok el nekik, hogy nézzék meg a küzdőt. Na, ez tök jó pálya. Isten. Ezzel ez is jó. Na, ez jó. Ide úgy kell beállni, mert nagyon sokszor látom, hogy a játékosok úgy állnak be egy bokorba, hát körülbelül, hogy kilátszik, vagy elől vagy hátul. És nagyon nem jó, inkább így álljatok be, hogy így, és akkor így pont átláttok. És így nem tudtam figyelni, elakadt a gépem, mindegy, jöjjünk elő. Beálltad, és kb. Azt hiszem eljön. Egy tanksúly.
Úgyhogy így álljatok be. Hát nyomoljunk akkor. És már azért szép számban lőttünk a ellenséget, nem? Van olyan játékos, ami a semmit lövő egyébként. Nagyon sokat látok olyat is. Sőt. Nem tudom megülni. Jó baj, nem ülök. Most nem a fél nem tudom megülni. Elnézést kérek a adásért. Nem gondoltam, hogy ennyire akadni fog. Lehet, hogy semmit sem így. Nem? Mondjuk az előző csatában a játékos, hát nem is tudom, nem mozgott semmit, látta illóan. Na hát ilyen is nagyon sok van. Most nem akarom leszólni a játék stílusát, de én nem így csinálom. Most már lehet, hogy tényleg nyomulni. Szerintem voltatok már ti is úgy, hogy hát farkasszemet néztetek az ellenséggel. Hát én egy csomószor voltam, nem az mondom. Hát és mindig lelőttek. Nem tudom, hogy kell csinálni. Na, szépen majdnem kilőttem, de menekültünk el. Nem is kilőtt mindig talán. Milyen kevés, vagy dehogy is menő. Szinte mástonkkal vagyok, bocs. Mindegy. És megtámadtak minket. Ez is kiáll. Kész. Jó. Itt van egy, itt van egy, itt van egy. Az olyan kevés élet. Kilőrjen? Vagyis kilőrjen. Szerintetek? És tényleg. Ezek nem lesznek egy olyan részre, vagy mi? Alright. Biztos kilőtték. Na jó, most már simán mehetünk. Nem is összeültem, nem? Lájkoljatok már, léci, ha tetszett. Hát igazából most már meg is állhatnám, de azért csapattársak szempontjából menjünk. Ezt úgy értem, hogy mi itt megállnánk, például itt megállok, mit gondolnak magukban, hogy miért álltam, elmentem a géptől, vagy nem tudom, de mindegy. És nyertünk egy tankocsika itt nem. Na, közben az előző csatában is megjött a valami. Kaptunk ilyen kiváló sofőr jelvényt, na, az is jött. Szóval, sofőr jelvényt,